Jó. Nem mutatom. Ma reggel az MLS kérésére. Hol vagyunk? Finnországban. Finnország, Helsinki, 18 óra. Milyen nap van? 24 van, 2015. június 13-án, 18 óra 24-kor vagyunk. Beszéltem itt egy ilyen illetékes biztonsági főnökkel, aki tájékoztatott arról, hogy a Magyar Labdarúgó Szövetség kérésére ma reggel az UEFA egy szóbeli határozatot hozott arról, hogy semmilyen magyar zászló nem vihető be az egész B-szektorra, ugye az, ami hozzánk tartozik. Ugyanakkor ők azt mondták, hogy nekik ez botrány, hogy itt nincsen hangulat. Tehát ők ezt azt mondták, hogy 6. aszakat tovább fogják vinni. Arról is tájékoztattak, hogyha mi írunk, mint magyar labdarúgó szurkolók, egységesen írunk egy levelet, ők tájékoztatni fognak erről minket, hogy ők ugyanúgy le fogják írni, hogy az MLS kérésére történt az egész esemény. Jó? Szégyen. Köszönöm szépen. Ennyi. Rendben van. Jó? Ismételten megmutattuk, hogy milyen szép zsidó Magyarországunk van, basszák meg.